Szagas bulvár, könnyek néha sírás, sok percen át dumálás, amíg a szánk elfárad már. Szószátyár, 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 szószátyár. Nagy szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat, önök Szószátyár című műsorunkat hallják. Mai vendégem nem más, mint, én kimondom, a mulatos zene királya, Kacor Feri. Szia, Feri! Szervusz Balázs, és szeretettel köszöntöm én is a rádió hallgatókat. Egy kicsit nekem fura ez a titulus, de köszönöm szépen, hogy itt szólítottál. Én azt gondolom, hogy lehet, hogy te egy picit ezt túlzónak érzed, mert te belülről látod magadat. Ellenben én, meg a közönség kívülről lát téged, és azért én azt gondolom, hogy aki 50 éve a pályán van, hiszen most volt nemrégiben az 50 éves jubileumi koncerted, aki bárhova megy, gyakorlatilag nézők százai, ezrei ugrálnak a színpad előtt. És az egész műfaj, hihetetlen sok sláger, ez mind-mind hozzád köthető. Én azt gondolom, hogy szerintem ez a cím a te esetedben helytálló. Nagyon köszönöm, hogy így gondolod, és nagyon megtisztelő számomra, és itt szeretném megragadni az alkalmat, hogy megköszönjem neked azt az 50 éves jubileumi tévéfelvételt, mert nagyon-nagyon sokat jelentett számomra. Feri, nekem köszön, te voltál a színpadon. Mi csak ott álltunk. No, de mindegy is, ez szép volt, jó volt. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan emlék lesz, ami bármikor boldogan visszanézhető és mutatható is. Viszont beszéljünk egy kicsit rólad. Nyilván 50 éve vagy a pályán, gyakorlatilag ebből azért ki lehet számolni, hogy egy picivel több vagy, mint 50 éves. Igen. De hogy is indult ez a nagyszerű karrier? Hol találkoztál a zenével? Hol volt az, amikor a kicsi Kacor Ferike először úgy érezte, hogy ő kötődik, vagy vonzza a zene? A legelső találkozásom is, ami emlékezetes, édesapámtól kaptam egy ilyen kicsi kis hegedűt, hiszem 3-4 éves lehettem, és akkor még ugye a falun nagy hagyománya volt a szüreti felvonulásoknak, és én ott a sorba hegedülhettem. Aztán sajnos elég munkás családból származom, nem voltunk elengedve anyagiakba, gondolom ez is korlátolta a szüleimet abba, hogy a zenei pályán esetleg tovább tudjak lépni. Meg elég elszigetelt volt abban az időben egy falu a várostól, úgyhogy akkor még poros út volt, egyéb nem tudták volna, gondolom, az utaztatást sem megoldani. És én később, mikor kimaradtam a 8. osztályból, akkor találkoztam először ugye a zenével, hogy és az osztálytársaim, akkor már gitár, egyéb, és akkor hiányzott a billentyűs a zenekarból, és én kaptam az alkalmam, mondtam, bármi lesz, én ezt valahogy meg kell, hogy ragadjam ezt a pozíciót ott, és akkor elmentem tanárhoz, közben ugye már később volt a zeneiskolába beiratkozás, mert már túlkoros lettem, de viszont a akkori igazgató, ma is hálás vagyok neki, már sajnos nincs köztünk, Guerra Gusztáv, ő látott bennem valamit, és azt mondta, hogy magánba elfogad engem tanítani, és én nagy szerencsém volt ez ügybe. És akkor onnét indult ez az egész, hogy amit ott tanulgattam már, kötelező dalokat, vendéglátós, hogy hívják okat, akkor ugye azt már használni tudtam a zenekarba. Így indultam, igen. Ezek voltak még a 10-es éveid, hiszen a 8. után, ugye azt mondod, hogy körülbelül ott történt ez. Aztán nyilván cseperedtél. Hol jött el az a pillanat, amikor már profi vagy félig profi zenésszé kezdtél el válni? Tehát amikor már mondhatjuk úgy is, hogy pénzért léptél föl, nem csak lelkesedésből. Elég szerencsém volt ilyen ügyben, mert a idősebb zenekarba, egy trióba bekerültem, szaxofon, dob, és akkor én billentyűztem, és azért ugye az mindig úgy van, hogy ha egy fiatal tag van ott, akkor a fiatalokat ez oda vonzza egy kicsit. Én másképp fogtam fel, akkor azok a slágereket, amiket a rádióban hallottam, én azt megtanulgattam, eleve az idősebbek azok a lakodalmas dolgokra, a csárdás és a mulatos zenére voltak jól ráállva. Na de én már akkor volt egy, mi volt az? Nem tudom, milyen szalagos magnó. Emlékszem még rá, igen. Hogyne. Grundig az volt, Grundig is. Úgy van, és akkor mikrofonnal föl tudtam venni a Tánzzal Fesztivál vagy valamit, és akkor másik nap én már tudtam nyomni
a Bucsói Bálba. És a Fülről kisöregek- levetted. Úgy van, nagyon, nagyon értékelték ezt a dolgot, és vonzotta az ember a közönséget, és akkor utána alakítottam saját zenekart, de ugye előtt utána a katonasság, ott hál' Isten nagy szerencsém volt, végig tudtam muzsikálni a Határőrség zenekarába 2 évet, úgyhogy nem maradt ki semmi így az életemben. Aztán amikor ezt a úgymond idézőjelben mondom terhet, mert én ma sem érzem tehernek a katonaság éveit, akkor valahogy ez egy fölélegeztés, akkor teljes erőbedobás, Indult a nagybecsűs muzsika, élet. csajozás, ami csak jöhetett. Na, ha már csajozásnál tartunk, hát egy színpadi ember, főleg ha ilyen népszerű, mint te, hát ő nagyon népszerű a lányok körébe is. Ez azért ott a 20-as éveid elején azért ez hasznos volt, gondolom, ezt élvezted ezt a helyzetet. Igen, próbáltam kihasználni, igen, minden egyes pillanatát. Ó, csak a feleséged Évi meg ne Ő hallja. tudja. Tudja, mert őt is ott ismertem. meg buliban. Ez lett volna a következő kérdésem, hogy esetleg Évi is így került a képbe? Így, igen. Állt a színpad előtt, és egyszer csak megláttad, hogy ki ez a szép lány? Vagy hogy indult ez a dolog? Hát tudod, most képzeld el, hogy igen, és akkor azért pásztázod a terepet, hogy mi az, ami még esetleg ott plankban van, vagy éppenséggel áldozat lehet. De Úgyhogy ez egy jól sikerült pásztázás volt, akkor mondhatjuk így, hiszen azért már jó pár éve boldog házasságba éltek. igen, köszönöm szépen, de előtte azért kihasználtam az életet ilyen Csak téren a is. korábbi Igen, időszakról igen, beszéltünk, igen. persze. Ha már házasságnál tartunk, ugye a te életedben Éva nagyon fontos szerepet játszik, mert ő egy nagyon stabil hátországa a te karrierednek. Tehát ő azért ma nincs itt pont velünk, de rengeteg fellépésedre elkísér, ott áll mögötted, szervezi neked a bulikat, tehát azért komoly terheket levesz a válladról. Igen, ez sokszor vitatkozom is vele, mert mondja, hogy ő nem csinál semmit. Hát mondom, basszus, hát te csinálsz mindent, mert nekem nagy dolgom van, hogy fölmegyek, eléneklem azt a 10 akárhány dalt, és élvezem a sikert, ha ami, mondom, a mögöttes dolog az, amit én nem tudnék csinálni például. És az úgy kell elképzelni, mondjuk azt mondja neked, hogy Ferikém, akkor hétvégén, nem tudom, Dunaújvárosba kell érkezned, 15 óra 20-ra, 50 perces műsort kell eladnod, ezek a dalok lesznek, és akkor ezt a szervezőt keres, tehát ő ennyire készre tálalja neked az információkat, vagy a szervezést? Így van, ahogy mondod. Van úgy, hogy én azon a héten tudom meg, hogy hova kell menni, mert nem is foglalkozom vele. Megkérdezem, hova megyünk a hétvégén, akkor mondja, hogy hova. És akkor beütöm, hogy milyen Arany messze életed megyünk. van. Tessék? Arany életed van. Az, becsület szavamra, tényleg így érzem, hogy nem tudnám csinálni, Balázs, ezt, mert volt amikor még én foglalkoztam ezzel, valahol Somogyban volt ez a fellépés, és akkor telefonált a hölgy, de mondta, hogy nagyon kevés pénze van az önkormányzatnak, meg ott, de hát valahogy felezzük el, vagy nem tudom már, hogy, de jól lealkudott, azt tudom. És akkor vége lett a fellépésnek, mentem be az irodába, hogy ott rendezzük a dolgot, és látom ott a számla tömbben, hogy az előttem lévő fellépő, az ki lett fizetve rendes ára. Ott még nem volt kevés a pénz. Úgy van, és akkor én mondtam magamnak, hogy mondtam, hát ez azt hiszem nem az én világom, ez valahogy át kell adnom. Az Éva se volt egy ilyen típusú ember, aki ezzel foglalkozott volna. Aztán rajt maradt, és hála Isten nagyon jól csinálja. Akkor mondhatjuk azt, hogy te tényleg egy művész emberként tudod élni az életedet, hogy azzal foglalkozol, amit szeretsz, zenélsz, dalokat írsz, hiszen hát azt gondolom, hogy színpadi produktumaid mellett azért a te dalszerzői tevékenységed, vagy dalszerzői életműved, az is nagyon-nagyon jelentős. Hány dal készült eddig? 400 körül van az Artisiusnál, ami a nevem alatt van. De úgy, ahogy mondod, én nekem más dolgom nincs, mint bemegyek a kis kuckomba, a reggel 9-kor a kávézás reggeli után, és akkor van úgy, hogy az Éva szól éjfélben, hogy hát föl kellene jönnöd, mert ennyi idő van, vagy annyi idő van. Én nagyon kellemesen töltöm. Tényleg szerencsés vagyok, hogy te mondtad, azzal úgy élhetem az életemet, hogy a hobbim a mindenem, és abból tudok élni. Hiába. Ez így a legszebb. No, most viszont elmegyünk egy kicsikét zenélni, mert sokat beszéltünk már a zenéről, kicsit hallgassunk is zenét. Természetesen egy Kacor Feri dalt fogunk hallani. Mit hoztál nekünk, Feri? Hát szerencsés voltam az életben, és köszönöm a Teremtőnek, hogy ezt megéltem. Ezzel kapcsolatban a Lottó című dalt, hogyha lejátszanád. Szóljon, hát a Lottó.
tetején. Elmegyek nyaralni Havajra, s egy vadonatúj merci jár az udvarba. De ha megütöm a lottón a főnyereményt, egy hétig táncolok az asztal tetején. Elmegyek nyaralni Havajra, és aranyláncot veszek majd a nyakamba. Játszani én nagyon szeretek, de többet vesztek, mint amit nyerek. A szerencse sajnos nagyon forgandó, ha vesztek, hát rúgja meg a ló. De ha megütöm a lottón a főnyereményt, egy hétig táncolok az asztal tetején. Elmegyek nyaralni Havajra, s egy vadonatúj merci áll az udvarba. De ha megütöm a lottón a főnyereményt, egy hétig táncolok az asztal tetején. Elmegyek nyaralni Havajra, és pálmafákat ültetek az udvarba. Leéptem ma este egy kicsit, van, aki nyer, vagy örökké veszít. Nincs egy árva rozsdás annyi sem a zsebemben, mert ma este, jaj, de nagyon leéptem. De ha megütöm a lottón a főnyereményt, egy hétig táncolok az asztal tetején. Elmegyek nyaralni Havajra, s egy vadonatúj merci áll az udvarba. De ha megütöm a lottón a főnyereményt, egy hétig táncolok az asztal tetején. Elmegyek nyaralni Havajra, és régen lányok fekszenek az ágyomba. Zene után visszatértünk ide a stúdióba, vendégem a mulatos műfaj egyik legnagyobb egyénisége, nem más, mint Kacor Feri. Hát alapvetően azt gondolom, hogy te egy kiváló színpadi ember vagy, de nem csak, hogy kiváló színpadi ember vagy, kiváló dalszerző is vagy. Hiszen számtalan szerzemény, számtalan remek sláger kötődik a nevedhez. Hogy születnek ezek a dalok? Honnan jön az inspiráció? Hol dolgozod ezeket ki? Hogy működik ez nálad? Hát én azt mondtam, meg már régi törvény, hogy a téma az utcán hever, csak föl kell, le kellett hajolni. Hát tartom ezt, hogy egy baráti társaságban beszélnek valamiről, vagy egy történetet elmesélnek nekem, és valahogy megragad bennem, és próbálom azt valahogy abból egy dalt fabrikálni. Hát volt egy eset, egy CD és kazetta árusítása, vagyis terjesztése foglalkozott egy tamási család, és ő elmesélte, Jani bácsi, aki egy román ember volt, hogy a felesége meg egy szőke magyar hölgy, hogy meg kellett, hogy szöktesse a feleségét, mert annyira ellenezte a két család, hogy se az egyik, se a másik nem akart. És Jani bácsi elmesélte, és abban a pillanatban megfogalmazódott bennem, hogy befestem a hajam szőkére. Komolyan. És mekkora sláger lett? Igen, és köszönettel tartozom ezért, hogy ezt az ötletet kaptam én. Így születnek általában a dalok. Ha már a dalok születésénél tartunk, hát nyilván az első hallgatója a dalodnak, vagy az első kritikusa a dalodnak a feleséged. Mennyire kritikus ő veled szemben? Mennyire mer bírálni? Teljes egészében mert bírálni, igen, és hallgatok is arra, hogy amit ő esetleg észrevesz dolgokat. Volt már olyan, hogy olyan pikpakra megcsináltam egy nótát,
mondom, de könnyen ment ez. Erre megyek föl, nem tudom, ebédre vagy, foglalkoztam a régi nótával. Na milyen régi nótával? Akkor jöttem rá, hogy valahogy Újra megírtad a dalt. igen, bennem volt az a dallam, és basszus, mondom, hát tényleg, ez egy régi dallam volt, és én meg azt hittem, most találtam ki, nem, igen. Az ötlet jön. Nyilván elkészül a szöveges rész, vagy nem tudom, dallamot készül, és hozzá a szöveg, vagy szöveghez a dallam, ki hogy dolgozik, de melyik utat járhat? Van, amikor így van, amikor úgy változó. Utána jönnek a finomítások, a díszítgetések, a javítgatások. Mennyi idő kell neked, hogy azt mondd, hogy na, ez kész? Már hangszerelésre gondolsz? Hát gyakorlatilag a gondolattól a kézdalig. Igen, hát van úgy az, hogy egy hét alatt megcsinál az ember egy nótát, de hát előveszem minden egyes nap többször, vagy pedig félre kell raknom, és akkor majd egy hónap múlva előveszem, mert akkor nem tudsz tovább lépni. Én legalábbis így dolgozom. Aztán majd alakul belőle valami, de van, amikor meg azonnal megvan az ötlet, vagy hozza magát a dal, vagy egy szand, ami annyira jól szól, egy szinti hang, vagy bármi, ami inspirál. Nyilván ebből a közel 400 dalból, vagy talán több is, mint 400 dal, amit az évek alatt írtál, amit az évek alatt alkottál, vannak, amik nagyon-nagyon átütő slágerek lettek. Bocsánat, menjünk bele még egyszer? Majd kijavítom, csinálj. Jó. Tehát ebből a 400 dalból, amit az évek alatt írtál, van, amiből átütő sláger lett, van, amiből kevésbé ismert dal lett, de biztos van egy olyan dalod, ami neked ilyen igazi kedvenc. Van-e? Hát igen, vannak kedvenc dalaim, amihez történet kötődik, vagy éppenséggel maga megírásakor olyan állapotban voltál, vagy hozott egy olyan élményt, ami életre szóló. Hát említeném, bocsáss meg kérlek, van egy hibám, végül nekem az hozott egy olyan dolgot az életemben, hogy megváltozott van az életem, vagy más, hogy alakul, hogyha akkor nem kapok meg egy tévéműsorba 3 perc 40 másodpercet. És akkor emiatt meg hát egyébként ez pont sláger is lett ez a dal, azért eléggé futó, de hogy akkor ez egyfajta kedvenced, vagy ezt nagyon közel áll a szívedhez ez a dal. Úgy, ahogy mondod, közel áll a szívemhez, meg valahogy nem tudom, akkor, amikor ezt választani kellett, hogy melyik dalt viszem abba a tévéműsorba, akkor valahogy ehhez nyúltam. Nem tudom miért. A Jóisten vezérelt, biztos, hogy ehhez kellett És nyúlni. jól döntöttél. Igen. Neked nagyon nagy rajongói köröd van az egész országban, ez szerintem kimondhatjuk köszönöm, hogy így nyugodtan. gondolod. Mennyire vagy az a fajta előadó művész, aki közel engedi magához a rajongót? Tehát, mit tudom én, akik sokszor sok helyen megjelennek, ott azért te tudod az ő keresztnevét, akár leültök együtt meginni egy sört, vagy bármi, vagy te azért tartasz egy távolságot? Te melyik típusú ember vagy? Hát én szeretem, hogyha megöleljük egymást, egy készfogás, egy bármi, hát ugyanolyan emberek nem vagyok én is, zárkózol el, abszolút. abszolút. Tehát a egyenlőség elhúznék köztünk, mert ha ők nincsenek, nem vagyok én. Én meg próbálok egy mosolyt vagy egy jó érzést adni a dalaimon keresztül a közönség fele. Amikor koncert végén lejössz a színpadról, és meg kell csinálni a 78. közös fotót, ugyanúgy tudsz mosolyogni még akkor is? Igen. Valamikor nem annyira, de igen. Valamikor nem természetesen. őszinte annyira mosolyod, de azért... Hát amikor már negyedszer jön vissza valaki, hogy nem sikerült, és akkor... Hát, De nem utasítasz el senkit, szépen megvárod, amíg az utolsó így fotó van, is meg tudom, elkészül. hogy sikerült az előző is. Óriási az életműved. Viszont hát azért itt statisztikai adatok is megjelennek ilyenkor. Hány CD-d jelent meg eddig? Hány kazettát jelent meg eddig? Fejbe tartod még egyáltalán? A 25-nél tartok. Már Hát az azért gyönyörű. Hát tudod, régebben az úgy működött, hogy karácsony ezelőtt 20 éve ki kellett adni egy albumot, ami 10 dalt minimum tartalmazni kellett. Hát ugye akkor más értéke volt egy ilyen, mint most, meg egy aranylemeznek, vagy bárminek. Tehát akkor kár, hogy ez elmúlt, mert valahogy húzta előre az embert ez. Az online világ ugye előre tört, bár nyilván egyébként te is elég jelentősen ott vagy az online térben, de az már mégse ugyanaz. Tehát nem ugyanaz, mikor meg tudom fogni a CD-t, ki tudom nyitni a CD-t. Én is azt mondom, hogy lehet, hogy a mi korosztályunk
már emiatt nosztalgiázik egy kicsit, mert valószínűleg az én fiamnak, aki 25 éves, abszolút normális, hogy mindent az interneten hallgatunk. Tehát minek CD lejátszó, mert majd a netről leszedjük, amit akarunk. De hát mi még ebbe éltünk. Igen, és ugye ez a véleményem, hogy akkor, amikor átnyújtotta egy dedikált CD-t, amikor jöttek műsor után, hogy megvan-e az a dal esetleg. Ez megbecsült darab volt. Így van, fantasztikus érzés, hogy átadhatod, a kezében foghat valaki valamit. Az egy nagy dolog volt. De hát, ahogy mondod, a mai fiatalok azok már teljesen más közegben ülnek föl, és én is ledöbbentem akkor, amikor nem tudom, az autót megvettem, és nincs CD-ből, hova dugni. Hát, atya úristen, hova ért a világ, és akkor ide érsz, igen. Ha megy az online térről beszélünk, nyilván ma már minden előadónak ott kell lenni, mert kihagyhatatlan a történet. Ezzel te magad foglalatoskodsz, vagy van ehhez segítséged, aki kezeli a te mindenfajta online megjelenéseidet? Hát gondolok itt a Facebook posztokra, nem tudom, Instára, TikTokra, hát rengeteg platform van, ahol ma már meg lehet jelenni. Hát egy kicsit ezügyben én lemaradtam, az Éva csinál mindent, mert nem tudom minél. Éva ezt is megoldja. Igen, bocsánat, de én elvesztegetett időnek tartom azt, hogy a Facebookon én lógjak, aztán ott nézem, mert néha én beleütközöm olyanba, hogyha fölmegyek, hogy nem biztos, hogy engem az érdekel, hogy ki mit főzött ma reggelire például. Hát igen, szóval az a baj, hogy tele van mondjuk úgy szeméttel az összes ilyen típusú oldal, és sajnos, ha nézed, akkor a szemetet is nézed. Igen, és azt veszem észre, hogy ami esetleg nekem megbotránkoztató, mást meg az érdekli pont, és abból van nézettsége. Hát igen, ma azt hiszem, hogy a nézettség meg a like szám az a legnagyobb motiváció szinte mindenkinek, vagy hát a fiatalabb generációnak. Szóval nem az a lényeg, hogy létrehozzanak egy értéket, vagy bármit, csak a like meg legyen, meg a nézettség. És ha ez megvan, akkor mindenki boldog. Épp ezt akartam mondani, Balázs, hogy hol van az érték? Hol az érték? Mert a tartalom. Beszélgettünk többször így, aki dalszerző, hogy kell-e a mondani való. De hát hál' Isten, még van egy réteg, akinek érdekes az, hogy legyen egy dalnak mondani valója. Tehát egyre jobban laposodik ez is el, mert valahogy hát emlékezel, 4 perces nótáknak kellett majdnem lenni régen. Most már a 2 perceset se hallgatják végig. Igen, hát fölgyorsult a világ. Ennyire? Ennyire. Viszont, ha már értéknél tartunk, te azért az 50 év alatt rengeteg értéket teremtetnél. Én azt gondolom, hogy te ezen a zenei pályán itt Magyarországon elérti, amit el lehetett érni. Van-e még olyan vágyad, álmod, amire még azt mondod, hogy nyilván a zenei karriered keretein belül szeretnél eljutni, vagy szeretnéd megvalósítani? Hát köszönöm a kérdést. Én is úgy érzem, hogy amit én kaphattam a Teremtőtől, én azt mind megkaptam, de én még annyit szeretnék kérni, hogy egy kicsit még hadd maradhassak a színpadon, hogy egészséget kérek hozzá, meg az, hogy még legyen érdeklődés irántam. Hát szerintem egészség van, mert így, ahogy rád nézek, mondjuk a kondi az elég jó rendben van. Köszönöm. Gyakorlatilag nem úgy tűnik, mintha bármi probléma lenne, hát érdeklődő az meg. Tudjuk jól, hogy van. Hát köszönöm szépen, remélem, igen, köszönöm. Úgyhogy még azért legalább egy 30 évet a színpadon. Hát igen, milyen minőségben írja meg az ember az öregkort, mert ez egy lényeges dolog, igen. Fontos. Hát Feri, én nagyon szépen köszönöm, hogy ma itt voltál velünk, ennyi fért bele a mai adásunkba, remélem, hogy még vendégül láthatunk a jövőben, de mindenképpen egy remek Kacor Feri dallal búcsúzunk a mai műsortól. Melyik legyen ez? Hát először szeretném megköszönni a lehetőséget, hogy itt lettem és beszélgetettem veled, de említettem a Bocsáss meg kérlek című dalt, hát én azzal szeretnék akkor elbúcsúzni. Kacor Feri kedvenc dala és egyik legnagyobb slágere. Szól jó, hát köszönjük, hogy itt voltál. Köszönöm én is. És tűzött a nap, sétáltam, mikor megláttalak. Csillogó szemed csábító nézetre áll. Fiatal voltál és fiatal a nyár, vártál rám egy buli után, de nem mertem akkor bevallani semmit neked. Bocsáss
meg kérlek, van egy hibám, másé a szívem régóta már, és még csak annyit mondhatok, hogy kettőt szeretni nem tudok. Bocsáss meg kérlek, van egy hibám, másé a szívem régóta már, és még csak annyit mondhatok, hogy kettőt szeretni nem tudok. Elmúlt már, véget ért a nyár, eltűnt a répről a sok virág, szomorú szívvel gondolok én is rád. Nem tudom, mit tegyek, hogyan tovább, hogy mondjam el azt, ami bán, de be kell, hogy valljak valami fontosat neked. Bocsáss meg kérlek, van egy hibám, másé a szívem régóta már, és még csak annyit mondhatok, hogy kettőt szeretni nem tudok. Bocsáss meg kérlek, van egy hibám, másé a szívem régóta már, és még csak annyit mondhatok, hogy kettőt szeretni nem tudok. Bocsáss meg kérlek, van egy hibám, másé a szívem régóta már, és még csak annyit mondhatok, hogy kettőt szeretni nem tudok. Bocsáss meg kérlek, van egy hibám, másé a szívem régóta már, és még csak annyit mondhatok, hogy kettőt szeretni nem tudok. Bocsáss meg kérlek, van egy hibám, másé a szívem régóta már, és még csak annyit mondhatok, hogy kettőt szeretni nem tudok. Bocsáss meg kérlek, van egy hibám, másé a szívem régóta